Ailien azelet Maltaan, Euroopalle kiseb orsagaban, ahol avektelen buli as evezredes kinsekkees a kesben jarnak. A földközi tenger határtalan kekjenek közepén, Szicília essak Afrika között apro eko emelkedikki Malta, nem kelnaginak lenni ahhoz, hogiki törölhetetlen nyomot hagidjona látogatókban, ez a sziget, amely alig látszik a világ terképeken, olyan titkokat őriz, amelyek régibek a piramisoknál, ez olyan éjszakákat, amelyek vetekszenek Ibizáival. Itt a több ezer éves múltes a modern fektelensek kérdezés nélkül el egimas mellett, a kövek a kokor templomairól mesélnek, miközben a diszkók hajnalig dübörögnek. Üdve Maltán, Európa legkisebb, és talán legzabadabb országában. Amint a repülőgép leszáll a Lukai nemzetközi repülőtéren, a látogató érzi, hogy különleges helyre érkezett. Nem csak a mediterrán tájvági, a szós tengeri illat miatt, hanem finom, mégis a tuto energiáért, Malta vibrál. Ez magas rezgesen vibrál, minta az egész sziget saját ritmust lelegezni. Ossi örökség szigeti szenvedély eszegi cipetni orult buli hangulat kevereket. Minden közeli, intenzív kise túlfutott, minta az ország tudna, hogi keves a ter, de rengeteget akaradni. Maltát evezredek óta vágíták, föníciaiak, karthágóiak, rómaiak, arabok, normánok, spanyolok, franciák, britek, mind itt hagiták lábnyomukat. A heliet, hogi se to redezett volna, Malta alkimistaként szívta magába a kultúrákat aranyá formálva oket. Az eredmény egyedülálló identitás, maltajul beszélnek, arab hangzás latin betukel, ez tökéletesen tudnak angolul. Olyan heli, ahol reggeli pasticit eszel, ricotával vagi, borsóval töltött leveles testa, ebedre olas lasagnát, estere pedig scott whiskit, kortiols, egi elektronikus, zenét játszó terasson. De Malta nem supan elo történelem, es multikulturalismus, elso sorban olyan ország, ahol a tarsas elet rituale. Itt minden heten vannak ünnepek, nem nehani heten, mindegiken. A híres maltai festasok, valassos es profanelemek vegito butsuk, tusijatekal, fuvosenekarokal, utcsai etelel es szörfoliamokal töltik meg a falvakat, ez csak a felszín. Az igazi orület egyel kezdődik, különösen Passeville-ben, az Island bulisíveben. A Street Julians ineged egi üstforobarokkal, klubokkal, nyílt kísértezekkel. Európa minden részéből érkező fiatalok, Erasmus diákok, turisták, heliek, szabadországra vágók, gátlástalanul vetik bele magukat az elvezetbe. Itt nincs heli a felenkszegnek, idő az ítélkezésre, Maltán az éjszaka örök karnevál. Pont ez a több ezer éves történelemes modern tombolás elegeteszi Malta paradigsomi paradoxona. Nappal bejárhatod Hagar-Kimes mnajdra megalitikus templomait, régebbiek, mint az egyiptomi piramisok, ez eresheted egérejteljes anyaisten kultusszának szulját, aztán besétálhatsz Medina Aranisinu szikátoraiba, a falal körülvett egikori városba, ahol a szent szerzetesi. Pár óra múlva pedig reggaetonra és technóra ugrálhatsz valamelyik bárpulton. A váltás brutalis mégis természetes Ilyen Malta, ahol az egyensúly show felesleges. A maltaiak intenzíven élnek. Az éghajlat is segít. Évi több mint 300 napsütéses nap mellett a jókedv szinte kötelező. A strandok bár nem mindig homokosak vitathatatlanul szépek, türkiz vízű természetes medencek segeljezik a siklafalakat és tengeri barlangokat. Kominon a háromfos sziget egyikén található a híres kék laguna, egi paradicsom, ahol a víz irreálisan tiszta. A turisták itt napoznak, koktélokat szürcölnek felfújható matracokon, és ugi elnek, mintha nem lenne holnap. Ám nem minden napozás ez buli. A maltai identitás összetett, melyen katolikus ország, 365 templom, egi minden napra, ugyanakkor liberális társadalom, nagi egyéni szabadsággal. Fiatal, tetovált,
piercinges rátszokse tálnak rossz a füzeres nagimamák mellett, senki sem botránkozik. A kölcsönös tisztelet nemzeti DNS. Ezért lett Málta az utóbbi években az egyik leginkább LMBTQ-barát és jogilag védett európai úti cél. Az ellentétállandó. Az utcán rozog a Vespa mellett Rolls-Royce parkol. Egy turista úgy öltözik, mint aki futóra készülne. Parmetere tole papucos, halás tintahalat tistit. A generációk egy terben élnek anélkül, hogy felülírnák egymást. Bár a máltai fiatalok digitálisan kapcsolódnak a világhoz, gyökereikhez is huek. A nagymamák meg mindig fennkatát, nyúlpörkölt, foznek, a szülők vasárnapi családi ebédeket tartanak, a fiatalok pedig hajnalig eltűnnek a városban, de tisztelettel térnek haza. Málta különleges filmes díszlet is. Olyan alkotások, mint a Gladiátor, a Trója, az Assassin's Creed vagy a Trónok harca használták hátterként. Nem nehéz megérteni, a sziget természetes forgatási helyszín. Dinglisi Klein át La Valletta szikátoraig, Popeye falujáig. Egy 80-as évekbeli filmdíszlete ma bizarr attrakció, minden kockaserú. Ebben a túlfutött, vizuális környezetben zajlik a mindennapok néha szürreális élete. A maltai angol akcentus egyedi, olas arabes brit hatások elegie. Baloldalon vezetnek, mint a britek, de szicíliai heveseggel gesztikulálnak. Száraz humoruk van, mégis mediterrán drámát szeretnek. Gyorsan élnek, lassan esznek, hisznek a csendben, mégis buntudat nélkül élvezik az életet. Malta tehát besorolhatatlan. Buntudat nélküli buli és fanatizmus nélküli spiritualitás. Minden koben evezredes történelem, minden sarkon örök fiatalság. A múlt titkai osziromok között suttognak, a jelen örömei neonfényűben poharemelesszel ünnepelnek. Ettől felejthetetlen ez a sziget. Most a máltai történelem rejtett oldalára merülünk. Templomos lovagok, titkos rendek, föld alatti alagutak és regészeti maradványok, amelyek ma is zavarba hozzák a szakértőket. A felszínen öröm és mediterrán lazaság, a föld alatt viszont rejtélyes, kriptikus, már-már összesküvés zerú történetek várnak. Ha a felszínen Málta színpompás örömöt, veget nem erobulit és mediterránul kenyelmes elektritmust áraszt, a föld alatt a történelem egészen más hangot üt meg. Titokzatosat, rejtjeleszet, már-már összesküvés izut, hiszen bár napsütötte, gondtalan szigetnek tűnik, Málta Európa egyik legbonyolultabb és legrejtelmesebb örökséget orzi. A barokk templomok és napernyős kávézók alatt elfeledett járatok, titkos kripták és az idővel egídos katakombák húzódnak. Ebben a föld alatti labirintusban ma is visszhangzanak lovagrendek léptei, kihalt vallási szertartások morajai és megfejtetlen rejteljek, amelyeket senki sem tudott teljesen kibogozni. A taláni Közép-Punjabban a történelem egyik leglenyűgözőbb rendje áll. A Szent János Ispotalios lovagok, az Ispotaliosok 1530 tavasan érkeztek Maltára, ve Károly császár küldte őket, miután az osmánok kiűzték őket Rodosról. Nem turisták voltak, nem is zarándokok, katonás válaszos szuperhatalomként, hatalmas vagyonokkal, és egyértelmű küldetessel leptek partra, bevehetetlen erodé tenni Máltát a földközi tenger muszlim ellennyomulásával szemben. Sikerült is, rövid időn belül La Valletta, egy elovédmuként tervezett város, a barokk katonai epítészete köve lett. Egyenes utkák, gigantikus falak, bástiák, erodök, stratégiai alagutak és olyan föld alatti hálózat, amely lehetetlenné tette, hogy az ellenség meglepetésszerűen támadjon. A lovagok a céles tömjen között éltek kerestel és karddal a kezben, kórházakat emeltek, melyek koruk mérnöki csodái voltak, s felszínen puritán rendet, a falak mögött viszont titkokkal teli társadalmat szerveztek. La Valletta leghíresebb szentélye a Szent János Társekeszegi ház, kívülről csupán lenyűgöző templom, de a kapun belépve szimbólumok, szírok és provokatív gazdagság világa tárul fel.
a padlo alat több, mint negizaz lovagnyugszik. Minden szírt koponyák kerestbe tetkardok ez ezoterikus címerek díszítenek. Olyan, mintha egi szabadkomúves szaktáblán lepkednél, kódolt nyelven, amelyet cakkevesen értenek. A mennyezeti freszkók mennyeicsatakat meszelnek, miközben a falak nem a szága suttog, olyasmit, amiről az úti könyvek hallgatnak. A maltai rejtély azonban nem ér véget a lovagok korszakánál. Szokal mélyebbre nyúlik. A sziget déli részén, szeréni homlokzat mögött bújik meg, a föld egyik legérthetetlenebb régészeti helyszín, a halszaflieni hipogaum. Több mint 5000 esztendővel ezelőtt vájták a Ciklába, kosárszámokkal, vász nélkül. Mindezt 1902 tavasán fedezték fel, amikor epítomunkások alapot áztak egy új házhoz. 1980 kezel faragott termékes egy akusztikai odafogadta a döbbent régészeket. A hipogaum 3 szintból áll. A felszó rituális, a középszó temetkezési, a legalszó. Maga a rejtély. A jóslatkamrában a meli férfi hang olyan módon rezonál, hogi a hanghullámai körbefonják az egész komplexumot. Transszerű sertartás, oszi hangtechnológia, vagi valami más, a teóriák azaz idegenektől a primitív sonikus tudományig terjednek. Ez a föld alatti titkok folytatódnak. La Valletta alatt alagut rengeteg kanyarog, amelinek jó részét ma szemtérképeztek felteljesen. Egész járatokon a lovagok mozgattak észrevétlenül csapataikat, másokat a második világháború idején vájtak ki, amikor Malta szövetséges bázisként 2 éven át több mint 3000 bombát nyelt el. A maltai családok a föld mélyén húzták meg magukat, az új és középkori járatoknél összeérnek, ez meg a legkitartóbb urbánus felfedezőket is eltévedésre kényszerítik. Miért állították hát annyian ezt az apró szigetet? A stratégiai fekvészen túl sokak szerint valami másért is. Vannak, akik azt állítják, Malta a földközi tenger egyik legerősebb energiavortexe. Lejvonalak, oszi energiák, szatornák, kötik össze Egyiptom piramisaival és Stonehenge-szel. Tista véletlen, vagi elfeledett oszi tudás. A hivatásos régészek kinevetik, az ezoterikusok viszont esküsnek rá, hogi a hipogaum és a megalitikus templomok beavató központként szolgáltak, s a kiválasztottak, itt kapták a mára elvesztett titkokat. A rejtélyes nojalak a köveristenno, is ezt sugalja az Hagar Kim templomnál talált szobor arktalan, vastag kombu kiemelkedő haszú, ülő alakot ábrázol. Termékenisek szimbólum? Földanya, netán földön kívüli léni, bár hogi is, az elofeníciai civilizációk világlátására mutat, ameli radikálisan más volt a májénál. Nyomokat hagitak a koben, de vegszóválást nem. Az lenyűgöző, hogi mindez, templomos kripták, sonikus hipogaum, háborús alaguttak. A modern élet sövetében eltovább, a nélkül hogi bárkit is megbotránkozna. La Valletta közepén spriccet kortyolva lehet, hogi egi évszázados szír fölött ülsz. Éjszaka egi elektronikus buli reszeget egi világháborús menedek felett. Maltát ez teszi páratlaná, nem múzeum, nem vidámpark, hanem eleven sziget, ameli mosolyogva, koktéllal, a kézben viseli a múltját. Most pedig nézzük, milyen a mindennapi élet a maltai szigeteken, miképp él valaki ilyen apró országban, mik a szokások, hogyan működik a közlekedés, s mennyire nehéz, vagi épp ellenállhatatlan, hozzásokni a mediterrán hosszeg a történelem és az orület keverékehez. Maltán élni olyan, mint a kaleidoskopban laknál. A nap minden fordulata máshová dob, türkizvízű öbölból szúfolt tere, romai romoktól teto teraszos raveig. Felmillionál valamivel több lakos osztozik 3 szigeten, Malta, Gozo és Comino. Ez eparányi állam valahogy egyen szúlit teremt a hagyományi. A modernitás ez az abszolút kiszámíthatatlanság között. Nincs cungelvagi hegi,
am lelexetalito siklak, kepesla prailo strandok esidoben megreket falvak vannak. Egetlen naple forgasa alat megregelis hetsegi forro pastitsit egi tenger partikiosknal, setal hats romai romok között, buvarkod hats adjoron soknal, este pedigregeton ratankol hats pacevileben, a Mediterraneum legvadab bulinek jedeben, a hetköznap megsem cupan hedonismus. Malta saját tempoban el, a dolgok akkor történnek, amikor sikerülnek. A bürokrácia osi harcmu vesetani, tvatartasi idok rugalmassaka, hosek pedigráves, hogilasíc. Egilácsolak egiseru ügintézes epik odusejává nohet, de senkisem stresszel túl. Mert Maltán mindent megold egi moszoli, egi mela. Ez a varázsó az oketol a mindegi, hagijuk, ik bármit jelent. Ez egi hidegször. A hivatalos nyelv a maltaj. Lenyűgöző kevereke az arabnak, az olasnak, az angolnak, smeg a franciának is. Mindenki folyékonyan beszél angolul, ami mágnesként vonza a külföldi diákokat, digitális nomádokat, start-upokat, ez az iGaming szektort, utóbbi rakétaüzemmódban hajtja az ország gazdaságát. Az árak viszont emelkedtek. La Valletta vagi Sliema lakberei többe kerülhetnek, mint Samos nagyobb európai városban. A kereslet no, a fizetések nem feltétlenül tartanak lépést. Mégis sokan maradnak, mert Malta kompenzál. Magas a közbiztonság, szinte állandóan abszutez, segifajta különleges fényi ragyog a mesko homlokzatokon, ami nyaralásá változtatja a hétköznapot, a gasztronómia saját arca. Olas, brit, arab és észak-afrikai jegyeket házasít. A nemzeti étel a nyúl pörkölt, detalálsz grillezett polipot, friss testát, olívás kenyeret és kapribogyos fogaszokat akár reggelire is. Hagyományos bulira készülve jöhet aftira, ovalis, heli pizza, és literben mért hegyividéki maltai bor. Ez Malta nem lenne Malta a népe nélkül. A maltaiak büszkék, harsanyan barátságosak, vendégszeretok és mélyen katolikusak. Az egyházak mindenütt jelen vannak. A fiestas vagifestas tuzi játékkal, zenekarokkal, zászlóerdővel töltik meg az utcákat. Egi ilyen kicsi országban mindenki ismer mindenkit, a közösségi élet soros, nehatulságosan is, a pletika gyorsabb, mint a busz. De ha megszerzel egi maltai barátot, családot nyersz vele. A külföldiek sama közben robbanásszerűen no. Nyugdíjas britek a dokerülő olasok, lehetőséget kereső latin-amerikaiak, diákok a világ minden tájáról. Az ígi kialakult mozaik társadalomban sushi etterem állhat égi 17. századi templom mellett. Ez egyetlen utkában negi nyelvet hallasz, közlekedni viszont kihívás, nincs metróvagivasút, ez bár a bushálózat kiterjedt, gyakran kiszámíthatatlan. Keskeni utak, kanyarok, nyári dugók, a vezetés bal oldali, de a közlekedési káosz mediterrán. A forgalom túlélő sport, cuccidoben duda koncerttel. De, ahogy minden Maltán, ez is megoldódik egi kollektív mela val. Az oktatás terén a Maltai Egyetem Európa egyik legrégebbike alapítása 1693. Angol tanulási célpontként is világszerte népszerű, nyáron a szigetet fiatalok lepik el, napal nyelvtan tanulnak, egyelbárokat fedeznek fel, sokan később nem az angol miatt térnek vissza, hanem a barátságok, a hangulat és egi nyári szerelem miatt. A romantika frontján a hagyománi és a modernitás különös táncot jár, a polgári jogok fejlődnek, házassági egyenlőség, gyogyászati cannabis, ám a kultúra számos vonatkozásban konzervatív. Együtt élni házasság előtt meg vita téma, a válasz pedig hétköznapi döntésekbe is beleszól. A fiatalok azonban feszegetik a határokat, és nyitó tabak, mint valaha. Ami a legjobban meglepi a látogatót, az oszi épületek tisztelete. Maltán nem bontják le a régit, felújítják, újra gondolják, újjasületik. Egykori kasárnia lehet ma galéria, 18. századi ház hipsterbár, használaton kívüli börtön butikhotel. A történelem nem teher,
hanem exer. Összegzésul Maltán elnianites, mint elfogadni a kontrastot. A kaost ez a szepszeget, a történelmet ez a bulit, a kitszszegben rejló hatalmas jelentest. Ebben a földközi tenger közepén lebegő földarabban az élet a Sajjad szabályai szerint zajlik, és boven megéri velük menni. Most pedig merüljünk el Malta vada oldalában, a maltai egyszakában, a nyári kontrollvesztett bulikban, az oszi romok között rendezett fesztiválokban és abban a megmagyarázhatatlan vonzerőben, amely ezt az apró szigetet Európa legörültebb úti céljai közé repítette, amikor a nap lebukik Malta horizontján, Európa legkisebb országa pulzáló energiaközponttá alakul. A sötétség nem a nap vége, hanem egy párhuzamos élet kezdete, telefenjel, zajjales túlzással. A kontinensen sehol se mennyire kézzelfogható a szent és a vadelentete. A barokk templomairól és a skori szenteljéről híres a prosigeta Mediterraneum egyik legfektelenebb párti központja is, és mindez olyan koncentrált terben zajlik, hogi a káosz intimebbnek, intenzívebbnek, ellenállhatatlanabbnak hat. A fektelenség epicentruma kétség kívül Passeville, St. Julian városában. Ez a néhány utca Las Vegas, Ibiza ez egi El Sabadult, tini filmkeverékenek tunik. Nincs korhatár, hangerohatár vági orület limit. Tisztól hajnalhatik turisták, ez heliek folitonos aradatban keresik a zenét, az olcsó italt, ez a spontán kalandot. Klubok reggaetonra, technóra, houseera, rockra, balkáni ritmusokra. Egieszek ingyenes belepeszel, mások ingyenes shotot adnak, ez pár méteren belül több heliet végigzsárhatsz egi euró nélkül. De a maltai éjszaka nem áll meg ennél a negyednél. A maltaiak tökélire fejlesztettek, hogyan lehet váratlan helieken bulizni. Elektronikus partikosi katakombákban, barlangra-tengeri üregekben, trancefesztiválok középkori erodben. A legismertebb a Lost and Found Festival, animek brit DJ rendezésében, több napon át centelie változtatva a sziget különböző pontjait. Az Earth Garden is említést érdemel, ökotudatos, törci hangulatú fesztivál, ahol a zenei sokszínűséget és a jólétet ünneplik. Nyáron minden hétvége robbanás, a boat partik, hajós bulik, körbejárják a partot nevetéssel, technóval, vízbeugrással. Mesztelen talpal tánkolva, naplementere kocintva, ismeretlenekkel cokolózva teligazej. Egész turisták kizárólag ezért jönnek, sokan minden évben visszatérnek. Van, aki végül ide is költözik egész soha el nem felejtett nyár után. Legkülönösebb mégis az, ahogy a maltai mulatozás, a sziget melyen valasos lelkületével jut el. A festas patronales, minden városkavédo szentjének ünnepei, a legjobb példa erre a kettőségre. Egi hetig fenifüzérek, zászlók, napalituzijáték, igen, napal. Fúvósenekárok és komoli körmenetek váltják egimást, majd ször és rummámor követi a miszet. Imádság és rave, tömjén és perreo, szent karnevál, amely egyedülálló a világon. A női szerep is érdekes az éjszakai szintéren. Maltán szokno biztonságban érzi magát egyedül bulizva, bármit viselve, hajnalig táncolva. A társadalmi tisztelet eros, az atrocitások ritkák, ez vonzza a szóló utazókat, barátnői csoportokat, akik gondtalan nyárra váginak. Persze a tömegturizmussal együtt jönnek a negatívumok, hulladék, randalírozás, zaj, és vita arról, hogyan őrizze meg Malta identitását a globális buliiparban. De meg a konfliktusok is mediterrán nevetéssel, ölelessel, újabb kocintással oldódnak. A maltai éjszaka saját gazdaságot is fenntart. Hajnalig dolgozó taxisok, heli DJ-k, szezonális bárok, hajnali pizzások. A buli munkahelyeket teremt, toket vonz, és életet pumpál a turizmusba, amely az ország gerince. Végül ott vannak azok a pillanatok, amelyek kizárólag Maltán esetnek meg. Napfelkeltet nézni a dingli sziklákról egi át bulizott után. Csillagfény alatt mesztelenül a tengerbe ugrani,
tuziatek al megvilagi tot templom elot cokolózni trombita show kisereteben, ezeketnem lehet megszervezni szakmegtortennek, ez Malta, halessal az ei, minta csupa ilien pillanatból alna, ez a magával ragadó kettoseg, az osi sentszeg ez a modern tombolás kohoja tesi, a paranyi sigetet felejthetetlenne. Ezért ternek visszaannyian, ezért nevezi egére több utazó Maltát. Európa legelképesebb orült paradigsomának, ahol a múlt misztikuma a jelen fektelensége tökéletes, explosív elegét alkot.